Sziasztok! Mészáros Ildikó vagyok, a Személyében zenekar énekesnője. Mike-kal 8 évvel ezelőtt ismerkedtem meg Nagykovácsiban, amikor Amerikából Magyarországra költözött, és nagyon gyorsan belekerült az ottani zenei életbe, így ismerkedtem meg vele én is, és hamarosan megalapítottuk a Személyében zenekart, kifejezetten country zene játszására. Neki a legnagyobb motiváció akkor az volt, hogy a saját maga által készített steel-gitáron gyakoroljon, és ugye ez a country számoknak egy nagyon jellegzetes hangszere, így nagyon beleillett a mi repertoárunkba is. Úgyhogy mindamellett steel-gitáron játszott, elsődleges hangszere a basszusgitár volt, és a zenekar tagjait, akinek erre szüksége volt, nagyon szívesen tanította és okította. Nagyon széles körű tudása volt, zenei tudása, de mindenről lehetett vele egyébként beszélgetni. Nagyon sok sztoria volt, ahogy az interjúban is hallani, iszonyatos memóriája, 40 évvel ezelőtti napra pontosan meg tudtam mondani, kivel találkozott és miről beszélgettek. De egy nagyon impulzív személyiség volt, mindenkire azt hiszem, hogy nagy benyomást tett az ő egyénisége. Egy kifejezetten határozott elképzelése volt a világról, az életről, a zenéről természetesen. A zene volt az élete. Naponta haláláig 4-5 órákat gyakorolt, hanem a gitáron gyakorolt, akkor zenéket hallgatott, olvasott, rengeteg zenével kapcsolatos története is volt, rengeteg előadót ismert. Nem volt egyszerű személyiség, pontosan ez a maximalizmus, amit valószínűleg Amerikából hozott magával, ezt belevitte ugye a zenei életébe is. Ugyanezt a maximalizmust várta el a kollégáitól is, és ezt sokan nem tudták követni. Amúgy pedig a kritikája, ha kritizált, akkor elsősorban önmagát kritizálta. Szerény volt, nagyon-nagyon alázatos. Minden zeneszámnak, mi feldolgozásokat játszottunk, minden feldolgozás eredetét kereste. Akkor is, ha ez a 20-as, 30-as években íródott szám, de mindig azt mondta, hogy keressük a gyökereket, ez a legfontosabb, mert ha mai napig fennmaradt egy zeneszám, többszörösen átdolgozva, feldolgozva, annak az az egyetlen oka, hogy az az eredeti, az egy örök értéket hordozó. Mindenféle műfajt szívesen kipróbált, mi is a zenekarunkban a countryn kívül játszottunk blues, rock and roll, swinget, és hát most a halála után elég nehéz volt az újrakezdés. Minden esetre a country most háttérbe szorult, pont az ő hiánya miatt, mert azt hiszem, hogy ő olyan autentikus country zenét tudott játszani, hogy ez pótolhatatlan, én úgy gondolom, és a zenekarunk most ezért átalakuláson is ment keresztül, úgyhogy előtérbe került a blues, a swinget viszik tovább, countryt is meghagyjuk, annak inkább a rockosabb változatai, és a rock and roll. Ez a repertoárunk. Hát nagyon hiányzik. Mike pótolhatatlan, én azt hiszem. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Hello, nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Horváth Ede vagyok a Jukebox 24-től. Ma 2 vendégem is van. Az egyik Mike Endicott, az Egyesült Államokból, gitáros, zenész, énekes, majd az ő történetét ismerhetitek meg, illetve elfogadta a felkérésemet Barcs Endre barátom, aki a fordításban segítkezik. Mike, kérlek, mesélj róla, hogy kerültél ide Magyarországra, és honnan van a kapcsolatod a country zenével. Mike, please say some words about how you got here to Hungary from the United States and how you got connected to the American country music back home. Well, my girlfriend, who I met in 1997, grew up here in Budapest, and
so through her, in the early 2000s, I visited Budapest here for a few weeks at a time and kind of fell in love with the place. And our plan when we retired was to move here, and that's what happened in 2016. Szóval a barátnőmmel, aki Magyarországon született és nevelkedett, 1997-ben találkoztam az Egyesült Államokban. Az ő révén látogattam Magyarországra, és megszerettem Magyarországot, olyannyira, hogy egyre többet jöttünk közösen Magyarországra, és úgy döntöttünk, hogy ha nyugdíjba vonulunk, akkor végre Magyarországon fogunk letelepedni, és ez így is történt. Az Egyesült Államok melyik részéről származol? Which part of the United States you are coming from? Well, I left from the Philadelphia area, but I grew up north of Boston and spent some time further up north, up in Maine for about 20 years, and moved to Pennsylvania in 96, I guess. Philadelphiából jöttek közvetlenül, de ő Bostonban nevelkedett, és egy kicsit talán még északabbra is, Maine városában, tehát ez a keleti partvidék. Akkor itt hadd tegyünk fel egy kérdést, ugyanis néhány évvel ezelőtt egy philadelphiai DJ-vel, rádióssal, Dennis Marcuccival készítettünk interjút, nem tudom, az ő neve ismerőse. Have you met in your life this DJ, what's his name? Dennis Marcucci, who's No, I've heard the name. Duvab. Duvab, you heard the name, yeah, but yeah. you haven't met him. No. Tehát ismeri a nevet, okay. És a country zene? And how you met the country music? Nem az a tipikus That's déli rész. not the southern part of the United States where the country music is coming from. Not entirely true. No? No. There's quite. I mean, a lot of country music comes from Canada. Really? Yeah, yeah. No, this is nagyon sok country zene jön Kanadából. A Songbird című dal, Elvis Songbird című dala például egy kanadai énekesnőnek a szerzeménye. Yeah, the Elvis' Songbird song is from Canada, from a Canadian. Yeah, there's a lot of country music up north, and Hank Snow. Hank Snow. Yeah. Yes. I was in my early days. I was a big Hank Snow fan, and Hank Williams, of course. Hank Snow és Hank Williams. Hank Snow. I love Hank Snow. Rajongó volt a korai időszakában. How you met the music? You started playing the bass, I heard. Well, I started through a friend. He suggested, he had a little rock and roll band with a couple of friends, and he suggested I buy an amp and a bass. So I did, and that got that started. And in about a year or two later, I found myself playing bass with a folk singer in the coffee houses around Cambridge and Boston. That's really sort of how I got professionally started. Szóval egy barátján keresztül ismerkedett meg a country zenével oly módon, hogy bíztatta, hogy kezdjen el basszusgitározni, mert volt egy zenekar a barátjának, csak nem volt basszusgitárosa, és aztán eltelt 2 év, és azon vett észre magát, hogy különböző kávéházakban játszik Boston környékén. És a pályafutás hogyan folytatódott? And then you became a member of a big country group, or how you followed your career? No, then probably the next big thing that happened was I became friends with a guy who had a little music store, and on Saturday afternoons, friends would come over to the store. He'd lock the door, and we would have jam sessions, and I would be the bass player. And one of the teachers who taught in the store said to me, he says, "Are you playing with anyone professionally?" I said, "No." He said, "Well, you should be." And then pretty quickly after that, he had a steady gig in a little corner bar down in East Boston, and so I started playing with him. I played in that bar every weekend for 2.5 years. I put myself through college doing that and paid for an apartment. So I worked 3 nights a week and was in college full time. So that was a big help. Úgy találkozott aztán a zenével, vagy lett komolyabban zenész, hogy egy barátjának volt egy hangszerboltja, és szombatonként bezárkoztak, és ott próbáltak különböző dalokat előadni, és megkérdezte a barátja, hogy te egy együttesben zenész, mert annyira jó vagy. És mondta, hogy nem zenélek sehol hivatalosan, és azt mondja, hogy hát akkor gyere,
és akkor zenéljél velünk, és ettől kezdve 3 éven keresztül Kelet-Bostonban egy kávéházban heti 3 alkalommal esténként professzionálisan zenélt. És készültek ebben a korszakban esetleg van felvételek, vagy rádióban, vagy stúdióban? Have you made any recordings in that period? Oh, yeah. Yeah? Maybe I should talk about that. Around 19... Yeah, sure, please. Okay, so I'll try to do it in sections. So around 1975, 76, I was working in a music store with a friend. For his birthday, his father gave him a 4-track tape recorder. And he and I just started doing recordings, just anything. We would take a Frank Sinatra tune and ruin it. Okay. Okay, yeah. Szóval a barátjával aztán úgy készítettek felvételeket, hogy a barátjának a papája vett a barátjának egy 4-sávos magnót, amivel aztán készítettek felvételeket, és mindent felvettek, például Frank Sinatra számokat átdolgoztak, úgyhogy elrontották. So that became a thing, and then another guy joined us on drums, and it sort of grew into this very wild, goofy band. And we played a few gigs. Any place we played, we were told, never come back here. És aztán csatlakozott hozzájuk egy dobos, és aztán olyan zenét csináltak, hogy akárhol, ahol fölléptek, mindenki azt mondták nekik, aztán ide többé benne tegyétek a lábatokat. However, those few shows became legendary. You know, the word got around. And so we might have played like a total of 5 times over the course of 2 or 3 years, but each show was legendary. I would run into people 15, 20 years later, and they would be talking, they didn't know that I was part of it, you know. Oh, I see. And they would say, well, I heard there used to be this band around here, and, you know. Szóval azért notóriusok lettek, mert mindenki megjegyezte ezeket a koncerteket, olyannyira, hogy találkozott emberekkel 15-20 évvel később is, akik nem tudták, hogy ő is tagja volt ennek a zenekarnak, és mondták, hogy emlékeztek arra a bandára, na aztán az meg őrületbe kergetett bennünket. Látom, készültél, osztál néhány képet is, köszönjük. So this was the band. No, that was the little trio I played with all through college. Okay. This is one of the shows that I was talking about. Oh my God! Na hát ez az a show, amiről beszélt, na hát nem csodálom, mert tessék, összetört gitárok, minden darabokra szétzúzva. So you are talking about. So we had no rehearsals. We never knew who was going to be in the band. We would just book the band and spread the word, and whoever showed up was in the band. Okay. Szóval nem volt föláll igazi összeállítása a zenekarnak, aki akart, beszállhatott, mindenki azt játszott, amit akart. Totál őrület volt. So that was not country music. That was complete. We did everything from Fiddler on the Roof to we did anything. Somebody in the band would call the song, and we would just play it. We didn't decide on a key or anything. We would just play the song. Oh my God! Szóval valaki csak bedobott egy címet, és elkezdték játszani, anélkül, hogy megbeszélték volna, hogy milyen hangnemben, akár. That's a great picture. Yeah. So he went on to be a big-time TV producer. Igen, és az egyik tagjuk aztán tévéproducer lett, nagyon híres tévéproducer. Na, látunk itt nagyon szép hangszereket is. Erről a banjóról mondanál valamit? Can you just say some words about the instruments? Oh yeah, well, the banjo. This is a very special banjo. Well, I was at a pawn shop down in Baltimore. A friend of mine worked there, and it was like 4 stories tall, and he let me go all through the store. 4 emeletes hangszerboltban, Baltimoreban járt a barátjánál, és neki volt ez a... So I found a marching bass drum, you know, like marching banjos. Igen, tehát hogy ez a dob, amikor felvonulnak ilyen a felvonulásoknál használják. Abból készítették magát a banjónak a testét? Igen, a banjo dob, ilyen a banjo dob, ami felvonulásokkor használnak. Nem semmi. And you also mentioned that you use a very special bass, so not a double bass. This is it. Yeah. Tehát ezt használja basszus gitárnak, tehát se nem
a szokványos ugye bőgőt, se nem az elektromos basszust, hanem ezt a banjo dob basszust használta, ami igen egyedi. Van itt Magyarországon egy nagyszerű zenész, Novai Gábor, aki holnap ugye a Hungáriával hatalmas bulira készül. Neki van egy balalajkából készült, tehát egy orosz népi hangszerből készült basszusgitárja. És saját dalokat játszottatok ezzel a country bandával, vagy híres előadók számai? You just play your own songs, so you just write some country music. I'm not a writer. You're not a writer. I do not have that talent. No. Igen, nem olyan tehetséges, hogy írjon Kiknek a dalait játszottátok? Who was the most popular songwriter in the group? You played Johnny Cash, Johnny Alan Cash Jackson. songs, or Well, what kind of songs you were playing? well, a lot of it would depend on who's singing. You know, Okay. if there was a female singing, Ha then egy nő énekelt, you igen, know, then of akkor, course you're going to do some Patsy Cline. akkor Patsy Cline you're gonna dalokat do that adtak kind el. of That's thing. sure, yeah. And if a man, Johnny Cash came in, or you never sang. No, I'll do a little singing. Yeah, sometimes, yeah. Ő is énekelt néha. Oh, this guy. Yes. He was a very good singer. He was a very good singer. I mean, he could do the Roy Orbison stuff. And all that. He was amazing. He was Igen, really igen, good. az énekes Roy Orbison dalokat His name énekel. is Danny Thomas. Fun guy to work with. Yeah? Yeah. You must have a very high voice. Yeah, Irish tenor. Yeah. Igen, Yeah. magas tenor. There's a very funny story about this band. So Ennek a történetét most I elmesélnek a do have a zenekarnak. CD. So we were playing. Van erről CD-je is. We were playing way up north, a two-nighter. 2 éjszakás gigeket csináltak fönn éjszakon. And we were called the Cool Tones. Cool Tones The volt Cool a neve. Tones. All right. So Nyugodt hang, we mondjuk had így a- magyarul. we had a little sign. We had the keyboard, an old keyboard organ, and we had a little sign, the Cool Tones. Okay. So we played Friday night, and it didn't go very well, you know. So, and then they gave us a room upstairs for the night. So the next day we had all day to ourselves. So we're wandering. This is way up on the coast of Maine, way up. Yeah. And so we decided that for Saturday night we were going to change the name of the band. Okay. Szóval játszottak fönn éjszakon, és ezt a nevet használták, de annyira nem volt sikerük, hogy úgy gondolták, hogy már ezt pénteken játszottak, és nem volt sikerük, hogy megváltoztatják a zenekar nevét szombatra. Hát ha akkor azt hiszik, egy más zenekar lesz, és jönnek majd. So the next day we find ourselves in an old used bookstore, right? Just because we were killing time, you know. Yeah. So Bobby, the drummer, he's way down the back of the store, right? And we hear him say, "I got it! I got it! I got it!" And he comes running up. He's got an old book, and it's called The Song Dog. So we went out and got a big poster and some magic markers. And made a big sign, the Song Dogs. Yeah. És nem tudták, hogy milyen nevet használjanak, és elmentek egy könyvesboltba. Gondolták, hogy ott belenéznek valami könyvbe, hát ha akad valami név, és a dobos elment egészen hátra, és egyszer csak rohant, hozott egy könyvet, egy ilyen régi könyvet, és mondta, megvan a név, Songdog, és akkor másnap kiírták kézzel, hogy Songdog együttes játszik, Ez hogy azt magyarán- higgyék, hogy egy másik együttes lép színpadra. So we played Kucha, the song Kuchas. So we played Saturday night, and we get done playing, and we're kind of packing up, and this woman comes up and says to the singer, she goes, she says, "I was in here last night, and the band really sucked." She says, "But you guys are great." Hogy hölgy jött, és jött oda hozzájuk, és mondta, hogy hát én itt voltam tegnap, és az a zenekar, az valami borzalmas volt, de ti fiúk, ti remekek vagytok. Na, megváltozott a repertoár. Yeah, that was the repertoire change, Yeah, I think. so that's, I got a million of those stories, you know, Yes. a million. Who was Jó, the de- most famous singer or country musician who played with? Tehát ki volt a leghíresebb énekes vagy country zenész, akivel játszott? That I played with? You played with. Oh, well, that would have to be Rex Trailer.
Rex Trailer was a Boston celebrity. He had a Saturday morning kids program. And that little barroom trio I talked about, we got hired for 2 mornings. They're having a school for disabled kids. We're going to meet in the city hall in Boston, and we played both mornings. Well, the second morning, Rex Trailer was there. Now, I grew up watching Rex Trailer on TV. Tehát Rex Trailer nőttől fel, látta a televízióban fellépni. Ő egy bostoni híresség volt, nem országos, de bostoni. Diákokkal foglalkozott, föllépett velük, amikor gyerekeknek csináltak vasárnap délelőtti műsort, matiné műsort, akkor Rex Taylor együtt zenélt velük. And then, jumping ahead quite a few years, after I moved to Pennsylvania, I started playing in big bands. Okay. Pennsylvaniában nagy zenekarokkal kezdett együtt fellépni. And in the process, I learned how to read music, so I could actually play with them, you know. Megtanult zenét olvasni, tehát most már kottát olvasni, tehát most már fölléphetett velük. There was a girl, I think she won, in 2010, she won, I think it was America's Got Talent, one of those TV singing competitions. 2010-ben egy hölgy megnyerte a tehetségkutató versenyt, énekes tehetségkutató versenyt. So, she was going to do, there's a huge, very fancy estate, DuPont, it's called DuPont Estate, Longwood Gardens. It's world famous. People come from all over the world to visit Longwood Gardens. A DuPont színpadon léptek fel, amelyik nagyon híres. Egész Amerikából jöttek oda megnézni őket. So PBS, public television stations. Az amerikai közszolgálati televízió közvetítette a koncertjeiket. We're going to tape one of her concerts there, and at the time I was playing with a 65-piece orchestra. When they needed, 65? Yeah. 65 tagú zenekarral játszott akkor, ugye a PBS, a közszolgálati televízió föl is vette a műsorukat. So they hired the orchestra to be behind her during her concert. Okay. És a zenekar kísérte a hölgyet. And so we were just miming. We were not actually playing, you know. So I made more money on that job for not playing a note than I ever have in my whole career. És ugye ez nem igazán élő volt, mert playback volt, tehát elég sokat keresett azzal, hogy egy kanyit se játszott, mert csak mímelték a játékot, mert hiszen felvételről ment a koncert. Hogy hívták ezt a hölgyet? What was the name of this lady? Her name is Jackie Ivanko. Jackie Ivanko. Akkor most ugorjunk egy nagyot az időben, és arról faggatnálak most már, hogy Magyarországra érkezésed után itt hogy folytál bele a magyar country zenei életbe. Now we jump a bit, and then he's asking you how you got involved into the music life here in Hungary. Right after we moved into Nagykovácsi, my girlfriend saw a little ad in the local paper for a guitar teacher. And she called him up, and he said, well, we're playing right down at the school this weekend. So I went down and met him. Okay. And tehát Nagykovácsiban laknak tulajdonképpen, és ott a kedvese látott egy hirdetést, egy gitártanár adott fel hirdetést, és akkor fölhívta, és megkérdezte, hogy nem zenél a gitártanár, és mondta, hogy igen, egy iskolában már lép is fel azon a hét végén, és megkérdezte, hogy nem akar beszállni, és akart. So that sort of got me started, and we were playing somewhere, probably at the school there, and then Ildi, the singer that I'm working with now, she was there, and then Ildi and I started working together, you know, all different kinds of, sometimes it was 2 or 3 of us, sometimes it was 6 of 8, it was always different every show. És akkor így került kapcsolatba magyar zenészekkel, hogy ott, ahol játszott ezzel Ildivel. Az úrral ott találkozott Ildivel, mert ő ott volt, és aztán jöttek mások is, és akkor néha többen, néha kevesebben. Melyik zenekarról van szó? What is the name of this country group? Sunny Side Up. Sunny Side Up, ez a neve. Akik felléptek itt a 3 napos Együtt a Rock and Rollért fesztiválon is, már
többször is. Én úgy láttam, hogy több zenekarral is együttműködtél. Hány zenekarban játszol jelenleg? So during this meeting here at Rock and Roll Weekend, he saw you playing in different groups. How many groups you are playing in? Two groups. Yeah. Kettőben játszik most csak. A másik nevét is? What is the name of the other group? Sweet Home. Sweet Home, okay. And basically you play what kind of country music? Hillbilly? No, it's Western that swing band, Sweet, the bigger band, more contemporary. Igen, tehát kérdeztem, hogy milyen stílusban játszanak, és mondta, hogy inkább ilyen modern countryt, tehát nem ez a hagyományos western swing vagy hillbilly, hanem modern countryt. Yeah, Ildi is a big fan of rhythm and blues, so we do more like rhythm and blues, some older country. Our range is quite a bit wider of the types of music we play in that band. Hát Ildi oda van a rhythm and bluesért, és hát jóval bővebb a repertoár, mint csak egy szűk country, tehát inkább a rhythm and blues felé is elhajlanak. Nagyon szépen köszönjük. Úgy tűnik, hogy még nagyon sok sztori ragadt benne, de hát talán majd a jövőben még folytathatjuk ezt a beszélgetést. Thank you so much. So we can see that you have a lot of stories in you, so we can follow it next time. Yeah. Okay? Oh, there'll be a next time. If there will be a next time, Okay, so hopefully. tune in next week, folks. Same time, same place. Thank you. Hát jövő héten ugyanitt veletek ismét. Köszönjük szépen!